Aki vágytalan, a nagy titkot megfejtheti. De ha vágya van, csak a dolgokat szemlélheti. E kettő mögött közös a forrás, csupán nevük más. Közösségük csoda. És egyik csodától a másik felé tárul a nagy titok kapuja. Mikor a szépet megismerik, felbukkan a rút is. Mikor a jót megismerik, felbukkan a rossz is. Lét és nem lét szüli egymást, nehéz és könnyű megalkotja egymást, hosszú és rövid alakítja egymást, magas és mély kulcsolja egymást, sok hang összeolvasztja egymást, korábbi és későbbi követi egymást. Ezért a bölcs sürgés nélkül működik, szó nélkül tanít, nézi az áramlást és hagyja, nem erőlködik. Alkot, de művét nem birtokolja. Cselekszik, de nem ragaszkodik. Beteljesült művét nem félti, s mert magának nem őrzi, el se veszíti. Az út üres, de működését abba sose hagyja. És mélységes. Mindennek ősatja. Élét tompítja, görcseit oldja, fényét fakítja, elvegyül porba. Megfoghatatlan, és mégis van. Én nem tudom, ki a szülője, de vénebb, mint a tünemények őse. Az ég és föld nem emberi. Néki a dolgok, mint szalmakutyák. A bölcs ember sem emberi. Néki a lények, mint szalmakutyák. Az ég és föld közötti tér, akár a fújtató, üres és nem szakad be, mozog, és egyre több száll belőle. Kell rá szó ezernyi. Jobb némán befelé figyelni.